And this is the last week in what's been a three-week time of prayer and fasting for many of the churches here in Hungary. Ugye ez a harmadik hete, az utolsó hete annak a háromhetes ima és böjt sorozatnak, amit Magyarországon ugye folyik. This week the focus of prayer is for the nation. Ezen a héten az imádság böjt középpontjában Magyarország áll, a Magyarországért való imádság. And later in the study we're going to pray for the nation. És a tanítás végén imádkozni is fogunk együtt a nemzetünkért. But we want to look at the word first. De először szeretnénk az igét tanulmányozni. And I actually want to talk quite a bit on this issue of God changing a nation. És elég sokat fogok erről beszélni, hogy Isten megváltoztathat egy nemzetet. Tonight we're going to look at a prophecy concerning a pagan king whom God would use to free his people. Ma este egy proféciát fogunk megvizsgálni, amiben meglátjuk, hogy Isten egy pogány királyt használ arra, hogy megszabadítsa a népét. Let me just give me 1 minute to give you a little historical background. Egy percben szeretném gyorsan összefoglalni a történelmi hátterét a dolgoknak. Egy, kettő, három percben. Okay, 586 BC, the Babylonians took over Jerusalem. Krisztus előtt 586-ban a babiloniak elfoglalják Jeruzsálemet. Nebuchadnezzar, who at that time already led a world empire, he conquered Jerusalem. Nebukodonozor, aki addigra már egy hatalmas világbirodalmat irányított, elfoglalja Jeruzsálemet. He built his father and they built a stupendous city called Babylon. Az már az édesapja, de ő is egy hihetetlenül nagy várost építenek fel, Babilont. A city that was considered by all accounts impenetrable. Amit minden leírás úgy ír le, hogy szinte átható, behatolhatatlan, bevehetetlen. The walls, just the wall alone was so wide that you could race a few chariots side by side. Azt mondták, hogy maga a várost körülvevő fal olyan széles volt, hogy több harckocsi egymás mellett elfélt rajta. This was the city that the world then said could never be conquered. Ez egy olyan város volt, amiről az akkori világ azt állította, hogy egyszerűen legyőzhetetlen. When Nebuchadnezzar took Jerusalem, that was the same time that Daniel was taken captive. Amikor Nebukodonozor elfoglalja ugye Jeruzsálemet, az ugyanaz az idő, amikor Dánielt is elhurcolják. But Jeremiah 29:10 says that the Babylonian captivity of the children of Israel would only last for 70 years. De Jeremiás 29:10-ből megtudjuk, az ige elmondja, hogy ez a fogság csak 70 évig fog tartani. And what happened then at the end of those 70 years? És mi történik a 70 év végén? Well, the king of Babylon left Babylon. A babiloniai király elhagyja Babilóniát. He left, he took most of the army and he left and he put his kind of idiot son in charge. Tehát fogja a hadseregét, nagy részét, és elhagyja az országot, és mondjuk így az idióta fiát bízza meg a vezérléssel. You're the king now. Enjoy it. Most akkor te vagy a király, hát akkor élvezd. And this king, Belshazzar, was a partier. Who? Belshazzar. Belshazzar. Egy nagy bulizós fickó volt. Very unkingly of a he didn't know how to lead the military and he's just foolish. Tehát annyira nem volt egy vezér alkat, nem tudta, hogy vezesse a hadsereget, egy ostoba valaki volt. And he threw this huge party, he was drunker than a skunk. Egy hatalmas bulit rendezett, totál részeg volt. Totál részeg, igen. And he saw a hand writing on the wall. És akkor ebben a map in real life. In real life, he saw handwriting. A handwriting on the wall. Tehát Daniel chapter 6. Daniel 6-ban van írva, hogy látja, mint egy kéz ír a falra. And he thought, you know, I'm drunk. És azt gondolta, hogy hát ugye részeg vagyok. But the Bible says, Daniel 6 says, his knees began to shake together. He freaked out. De a Daniel 6-ban leírtak alapján tudjuk, hogy nagyon megijedt, remegni kezdtek a térdei, és félt. Nobody could read what the writing said. Az írás senki nem tudtam elolvasni. And so one person said, hey, there used to be this guy under who served under Nebuchadnezzar who could
speak of these writings. His name is Daniel. He's still alive. He's over 90. Let's call him. És valaki akkor emlékezett, hogy hát Nebukodonozornak is volt valami segédje, egy embere, aki ilyen dolgokat meg tudott fejteni, valami Dániel. El kéne őt hívni, igaz, már elég öreg, 90 éves, de hívjuk ide. So they call him in, and the king says, hey, if you can tell me what this means, I'll make you third in the kingdom. És azt mondja erre a király, hogy ha ezt nekem segítesz megfejteni, vagy megfejted ezt, akkor te lehetsz a harmadik ember a birodalomban. Which Daniel didn't care about, because he had already been second in the kingdom once before. So és Dánielt az annyira nem hatotta meg, hogy harmadik lett, mert már korábban második ember volt a birodalomban, úgyhogy már ezen túllépett. Oh, goody, I'm going down, you know. Szuper, akkor ez egy lelépés lesz. But he did interpret the writing. De ettől függetlenül megfejtette az írást. And the writing simply said this. Tonight, the kingdom will be taken from you. Az volt az írás, hogy ma este a birodalom elvétetik tőled. And that's exactly what happened. És pontosan ez történt. The Medo-Persian army had surrounded the city. A méd-perzsa hadsereg körülvette a várost. And they would take it that night. És azon az estén bevették. And we'll talk about how they took it because the Bible told us how they would take it. És azt is megtudjuk, okay? A Biblia elmondja nekünk, hogy hogy sikerült bevenniük a várost. The city that nobody thought could be taken was taken in one night. Egy este alatt bevették azt a várost, amiről azt gondolták, hogy legyőzhetetlen. There was no months of warfare. És nem volt hónapokig tartó háborúskodás. Terms of surrender. Mindenféle ilyen alkudozás, hogy milyen olyan megadásról. One night. Egy este. Taken over. Egy este bevették a várost. God is in control of the nations. Isten uralkodik a nemzetek felett. God is in control of the nations. Isten az, aki uralkodik a népek felett. She doesn't like that. Neki ez nem tetszik. That's a little one. Look at that. Sorry, I just like your baby. Okay. cute. Kis cuki pici baba. And I think that as Christians we often forget that God is in control. És keresztényeként szerintem mi sokszor elfelejtjük, hogy Isten uralkodik a nemzetek felett. We see life as being out of control. Úgy érezzük, vagy úgy látjuk, hogy a világ ilyen káoszos. We see our own lives as being out of control. Úgy látjuk, hogy nincs az irányítás alatt, nincs irányítás alatt a saját életünkre is néha ezt érezzük. If that can't be controlled, then how could God control the affairs of men all over the world? Ha mi életünket Isten nem tudja kézbe tartani, hogy irányíthatná az összes nép, az egész világ ügyeit? And I think that many Christians would say, yeah, I know God can do anything. És szerintem sok keresztény vallja, hogy igen, Isten mindent megtehet. In Matthew chapter 8 verse 2 there was a leper who came to Jesus and he said, Lord, if you're willing, you can make me whole. A Máté 8-ban olvassuk, hogy egy leprás odament Jézushoz és azt mondta, hogy ha akarod, akkor te meggyógyíthatsz engem. And I guess if we were to really analyze what he said, we would have to say what a tragedy that is. És ha valóban analizálni akarnánk, akkor gondolhatnánk, hogy ez milyen tragédia. What a tragedy that a man would have to look God in the face and say, if you're willing. Milyen tragikus, hogy az embernek így szembe kell nézni Istennel, és azt mondja, ha akarod. If you're willing. Hogyha akarod. Isn't that what all scripture is about? How willing God is to save man? Nem erről szól az egész írás, hogy Isten mennyire akarja megmenteni az embert. Isn't it a tragedy when men would say, if God's willing? Milyen tragikus, ha az ember így beszél, hogy Istenem, ha akarod. To forget that God loves the world? Hogy elfelejtjük, hogy Isten mennyire szereti a világot. Jesus, it says that he reached out and he touched him and he said, I am willing, be cleansed. És akkor azt olvassuk, hogy Jézus kinyújtotta a kezét, megérintette és azt mondta, akarom, tisztulj meg. Leprosy was the cursed disease. Akkor a leprásság volt az abszolút átok betegség. It always ended in death. Mindig halállal végződött. When the disease first was recognized, once you saw that you were leprous, the first thing to go was human contact. Tehát először, amikor magadon észrevetted a betegség tüneteit, a legelőször az emberi kontaktustól kellett megfosztódnod. Because they believed that to touch a leper would be to get leprosy. Mert úgy tartották, hogyha egy leprást megérint az ember, akkor elkaphatja. And that was the first thing to go right away. Whoa. És innentől kezdve mindenki tartózkodik. Social stigma. Ez egy társadalmi megbélyegzés. Painful.
nagyon fájdalmas. From the emotional level all the way down to the physical to death. Az érzelmi oldalától egészen a fizikai fájdalomig a halálig. Jesus reaches out and touches this guy. És Jézus kinyúl és meggyógyítja ezt az embert. Nobody had done that since he was a leper. Ezt senki nem tette meg vele, hogy hozzáér, amióta leprás. Touches this guy. Megérinti ezt az Before embert. He said, I am willing, he showed, I am willing. Tehát mielőtt mondta volna Jézus, hogy akarom, megmutatta ezt azzal, hogy kinyúlt és megérintette őt. And I'm the reason I'm mentioning this is because as we talk about the nations and God being in control, I want to remind you of these things. És erről azért beszélünk, mert mielőtt arról fogunk beszélni, hogy Isten a nemzeteket, a népeket is megérinti. God is able. I want to remind you of these, that God is able and willing. Szeretnélek emlékeztetni, hogy Isten igenis képes és akar tenni. To change things. Hogy változtatni a dolgokon. Let's start in actually in chapter 44, the last verse 28. Kezdjük a 44. fejezet utolsó versével, a 28-assal. The Lord says of Cyrus, he is my shepherd, he will perform my pleasure, saying to Jerusalem, you shall be built, to the temple your foundation shall be laid. Én mondom Cyrus pásztoromnak, és ő minden kívánságomat teljesíti, amikor azt mondja, építsék föl Jeruzsálemet, és rakják le a templom alapját. And so this is a prophecy written in the days of Isaiah. Ezt a proféciát Ézsaiás idejében írják le. About this person named Cyrus who God would raise up to deliver the children of Israel. Leírja tehát, hogy egy Cyrus nevű ember fog eljönni, hogy megszabadítsa Isten rajta keresztül a népét. This is one of the most unique prophecies in all of the scriptures. Az igében ez az egyik legkülönlegesebb profécia. Only Jesus is named by name. His name shall be called Emmanuel. He's the only other king named like this, except for Cyrus. Egyedül Cyrus az, akit Jézus mellett konkrétan nevén említ az ige egy proféciában, mert ugye Jézusra is megmondta, hogy Emmanuel lesz a neve. 200 years before this guy was around, God prophesied what his name would be and what he would do. Tehát 200 évvel azelőtt, hogy ez az ember megszületne, Isten elmondja, hogy ő lesz konkrétan az a személy, mi lesz a neve és mit fog tenni. Can you imagine the amount of factors that went into making sure that this kid was named Cyrus? El tudjátok képzelni, hogy mennyi különböző tényezőnek kell összeállni, hogy ez a kisbaba akkor valóban Cyrus nevet kapja? I mean, could you imagine, you know, there's Ma, oh, my beautiful baby, let's name him Shani. Ott van az anyukája, meglátja a gyönyörű kisbabát, és akkor legyen a neve Sanyi. Nem. And then there's the angel saying, Cyrus. És akkor nem, Cyrus. Az angyal susogja neki, hogy nem Cyrus, legyen Cyrus. I mean, this is something ordained by God. Ez olyas valami, ami Istentől elrendeltetett. Scholars believe it was Daniel who would show Cyrus these verses later on. Bibliatudósok szerint Dániel maga volt az, aki ezeket az írásokat később Cyrusnak megmutatja. Could you imagine how crazy that would have been for this pagan king to see his name in the Hebrew Bible? Döbbenetes lehetett egy pogány királynak, hogy meglátja, hogy a héberül ott van a Bibliában az ő neve. I mean, imagine this. Hebrew, Persian, Hebrew. Hogy ott van a neve a héber szavak között, az ő perzsa neve. Cyrus is not a Jewish name. A Cyrus nem egy zsidó név. But here it stands out in the middle of Holy Scripture in Hebrew, a Persian name. De egyértelműen kiugrik az ő neve, ami perzsa, a Szentírásban, ami héber. And they believe Daniel would, you know, could you imagine Cyrus reading that going, oh my gosh. És el tudjátok képzelni, hogy el lehet ez, hogy Cyrus olvassa ezeket az írásokat, és rádöbben, hogy itt rólam van szó. Well, what am I supposed to do? And imagine Daniel saying, well, let me tell you what you're going to do. És miről van szó, mit kell tennem? És akkor Dániel megmondja, hát hadd is mutassam meg, hogy mit. It's amazing. Egy döbbenetes dolog. God knew his name. Isten a nevét is megmondja, tudja. God knows your name. Isten a te nevedet is tudja. You say, well, my name's not in the Bible. És erre gondolod, hogy jó, a te neved nincs benne a Bibliában. Unless you're named after a Bible character. Ha csak nem bibliai neved van, és akkor ugye. But you say, well, my name. Listen, let me tell you something. Your name may not be written in this book,
But the Bible says your name has been written in the Lamb's Book of Life. És lehet, hogy a te neved nincs benne ebben a könyvben, de elmondja nekünk Isten, hogy a hogy az élet könyvében, a bárány könyvében ott van a nevünk. The most important book. A legfontosabb könyvben ott a nevünk. You know Jesus Christ, your name is written in that book. Jézus, if you know Jesus Christ. Ha ismered Jézus Krisztust, a neved ott van abban a könyvben. And one day when you're in heaven. És egy nap, amikor a mennyben vagy. You can, you know, go through the, hey, there's my name, it's in the book, you know. Átlapozhatod azt a könyvet és megtalálod majd a neved. Big book. Egy hatalmas nagy könyv lesz. But your name. By name God knows you. De a te neved, a te nevedet, tehát névről ismer téged Isten. And God calls Cyrus his shepherd. És azt írja az ige, Isten Círus pásztoromnak nevezi. You have to understand, Cyrus wasn't a good man. Ez fontos, hogy értsük, hogy Cyrus nem volt egy jó ember. It wasn't like a, you know, bad king, bad king, bad king. Wow, Cyrus, such a good guy. Tehát nem az, hogy rossz király, és hirtelen Cyrus, milyen egy jó ember. He was just a pagan king. Egyszerűen egy pogány király volt. God used this man to release his people. De Isten felhasználja őt arra, hogy megszabadítsa a népét. And in that sense, then Cyrus was a shepherd. Tehát ilyen szempontból valóban pásztor volt Cyrus. He would be used to free God's people to go back to Israel. Arra használja itt Isten, hogy rajta keresztül megszabadítsa a népét és visszamehessenek Izraelbe. And we read about the proclamation of Cyrus in Ezra chapter 1 and in 2 Chronicles chapter 36. És olvasunk az Ézsás könyvében és a 2 Krónikákban. 36 and Ezra 1 the proclamation of Cyrus to let the people go. Ezekben a könyvekben, tehát Ézsás egyben és Krónikák 20:36-ban, hogy hogyan nyilvánítja ki az ige, hogy mit kell tennie Círusnak, hogy ki el kell engednie a népet. We'll read it in just a second. Ezeket minden el is olvassuk. Because he talks about them rebuilding the temple. Mert beszél arról, hogy majd újjáépítik a templomot. And the city of Jerusalem. És Jeruzsálem városát. In fact, it says here in our prophecy, it says your foundation shall be laid to the temple. És azt mondja már itt a 28-as versbe, hogy építsétek föl Jeruzsálemet és rakják le a templom alapját. And in Cyrus's lifetime, guess what got finished on the temple? És képzeljétek el, hogy Cyrus életében, életideje alatt mi is volt az, ami a templomban elkészült? A foundation. Az alapjai. Nothing else, just semmi the foundation. Semmi más, csak az alapok. Just as God said would happen. Pontosan úgy, ahogy Isten ezt elmondta. Okay, chapter 45 verse 1. We're finally there. Okay. Most elérkeztünk a 45. fejezetbe, első vers. Thus says the Lord who has anointed Cyrus, whose right hand I have held to subdue nations and loose the armor of kings to open before him the double doors so that the gates will not be shut. Ezt mondja az Úr fölkentjének Círusnak, akinek megfogtam a jobb kezét. Népeket terítek le előtte, és királyok övét oldom meg. Kitárulnak előtte az ajtók, nem maradnak zárva a kapuk. Okay, verse 2. I will go before you and make the crooked places straight and break in pieces the gates of bronze and cut the bars of iron. Második vers. Én megyek előtted, a rögös utat elegyengetem, az ércajtókat betöröm, és a vaszárakat leverem. I will give you the treasures of darkness and hidden riches of secret places that you may know that I, the Lord, who call you by your name, am the God of Israel. Neked adom a sötétség kincseit, az elrejtett drágaságot, hogy megtudd, én vagyok az Úr, aki téged néven szólított, Izrael Istene. For Jacob, my servant's sake, and Israel, my elect, I've even called you by your name. I have named you, though you have not known me. Szolgámért, Jákobért választottamért, Izraelért szólítottalak neveden. Híres nevet adtam neked, noha nem ismertél. So this is a prophecy that's directed towards or to Cyrus. Tehát ez egy olyan profécia, ami konkrétan Cyrusnak szól. It's as if God is saying, hey Cyrus, I want to talk to you. Tehát mintha Isten azt mondja, hogy Cyrus, szeretnék veled beszélni. This is what you're going to do. Ezt meg ezt fogod tenni. This is who you will be, this is what you'll do. Ez is ez leszel, és ezt meg ezt fogod tenni. Cyrus didn't know these things until really after the fact. Almost. Cyrus igazából nem tudta ezeket az eseményeket előre, majd hogy nem inkább csak utána. God said Cyrus would subdue nations. He subdued every nation within his in the whole area. Azt became the superpower of the world. Azt mondja az ige, hogy népeket fog ő leteríteni, és valóban Cyrus az egyik legnagyobb hatalomát tett az országot, mindenkit legyőzött, akit megtámadt. Can you try to understand this? When Isaiah wrote this, Babylon was a small nation, Persia was a village. Tehát amikor Ézsaiás ezeket a dolgokat leírja, akkor Babilónia egy kisebb nemzet volt. Perzsia pedig egy kis város, kis falu. They were insignificant. Tehát jelentéktelen szereplők. But God said, no, Babylon's going to rule the world, they will take captive my people for 70 years, and then these little Persians are going to rise up and take them.
És Isten előre elmondja, hogy Babilónia hatalmas birodalom lesz, elfoglalják Jeruzsálemet, és rabságba viszik a népemet, de aztán majd egy kis, majd akkor jön Perzsia is, legyőzi őket. God says here in this prophecy, he says that I will open before him the double doors. Azt mondja itt ebbe a proféciába Isten, hogy én az ércajtókat betöröm. The gates will not be shut. I'll break the gates of bronze. Azt mondja, és a vaszárakat leverem. Here's what happened. Back to the night with drunk Belshazzar and the writing on the wall. Tehát vissza arra a pillanatra, amikor ez a részeg király Belshazzar az olvassa ezt az írást a falon. Many tekel ufarsin. Remember that? Daniel 6. Okay, anyway. Yeah. Okay. Daniel 6. Daniel 6-ban van leírva. And Daniel says, you're losing the kingdom tonight. És elmondja neki Dániel, hogy a megfejtés ennek az írásnak az, hogy ma este elveszíted a birodalmat. That's what was happening in the king's party room. Ez történik ugye a királynak a bulija közben. Now move outside of the Bent city. Buli van, ha kimegyünk a városból. The Persian army is surrounded the city. A perzsa hadsereg körbeveszi a várost. They've bribed two guards. Két őrt lefizettek. To open the bronze gate. Hogy megnyissák előtte a nagy érckapukat. But the gate cannot be opened until, listen to this, the bronze gate was not used for people to come in and out. Ezt a bronz ércajtót nem arra használták, hogy az emberek jöjjenek, menjenek rajta. No, the bronze gate was just like a canal that let the mighty Euphrates come right through the city. Hanem ez egy csatorna volt, amin keresztül az Eufrátesznek egy részét, a folyamát beengedték a városba. So, what did Cyrus do? He diverted the Euphrates. Úgyhogy mit csinált Cyrus? Egyszerűen eltereli a folyamat, az Eufrátesz folyót. Just enough that the water level dropped, they could open the gate just a bit, and the entire Persian army climbed underneath. Csak annyira, hogy a folyam kiszáradjon, ami a város fele menne, és amikor felemelték ezt az érckaput, akkor szépen szárazlábon bemehetett az egész perzsa hadsereg. They came into the city, no fight. Bejöttek a városba, minden harc nélkül. Babylonian army laid down their weapons. They said, we would rather have a Persian king than a drunk Babylonian. És akkor a babiloniak hadserege egyszerűen letette a fegyvert és megadta magát, és azt mondja, hogy inkább legyenek a perzsák felettünk, mint ez a részeges király. Just like God said, one night. Ahogy Isten megmondta, egy éjszaka alatt. Through the bronze gate. Át az érckapun. Cyrus became really king of the world at that time. Akkoriban ezáltal Cyrus valóban az egész világ ura lett. God can do whatever he wants. Isten megtehet bármit, amit akar. I don't think there was one person in that city who thought tonight we're no longer going to be Babylonians, we'll be Persians. Nem hiszem, hogy akkor a városban élt volna valaki, aki azt gondolta, hogy na, ma este már nem babiloniaik leszünk, hanem perzsák. But that's what God did. De Isten ezt elvégezte. In one night. Egy éjszaka alatt. God can do anything. És Isten bármit megtehet. He's in control. Ő irányít. We're told that when Cyrus entered the city of Babylon, he inherited 34,000 pounds of gold. Azt tudjuk, azt olvassuk, hogy amikor Cyrus átveszi az uralmat a városon, akkor 34,000 fontnyi aranyat kap. Just 34,000 of anything sounds like a lot. Akármilyen mértékegységben mérjük kilófont, sok a 34,000 tonna. That's a lot of gold, you know. Sok arany. The whole world changed in one night. Az egész világ megváltozott egy éjszaka. The whole world structure. Az egész világ rendje. No longer the mighty Babylon. Most már nem a hatalmas Babilónia volt. Now the whole world was going to adjust to a Persian empire. Hanem az egész világ igazodni kezd egy perzsa birodalomhoz. And it wouldn't be that much longer before they would have to adjust from a Persian empire to a Greek empire. És nem sokkal később azonban a perzsa birodalomból egy görög birodalomhoz kell majd igazodni. Not much longer after that to a Roman empire. És nem sokkal azután pedig a görög után a római birodalomhoz. Things can change instantly. Nagyon gyorsan változhatnak a dolgok. But the Lord tells us why he allowed Cyrus to become king. It says in verse 4, I did this for Jacob, my servant's sake. Elmondja Isten, hogy miért engedi, hogy Cyrus legyen a király, és azt mondja, szolgámért, Jákobért választottamért, Izraelért. God did what he did because of his people. Isten mindezt az ő népéért teszi. Cyrus would go on to make a proclamation, like we said in Ezra chapter 1,
freeing the children of Israel. És aztán Círus megteszi mindazt, amiről olvasunk az Esdrásban, Esdrás könyvének első fejezetében, hogy szabadon engedi Izrael népét. Let me read that to you, Ezra chapter 1, verses 1 through 3. Esdrás könyvének első fejezete 1-től 3-os versig. I'll just have you read it if you don't mind. Okay. Köszi. Círus perzsa király uralkodásának első esztendejében azért, hogy beteljesedjék az Úrnak Jeremiás által mondott igéje, arra indította az Úr Círus perzsa király lelkét, hogy egész birodalmában szóban és írásban kihirdesse a következőket. Ezt mondja Círus perzsa király, a föld minden országát nekem adta az Úr a menny istene. Ő bízott meg engem azzal, hogy felépítessem templomát a Júdában levő Jeruzsálemben. Aki csak az ő népéhez tartozik közületek, legyen azzal istene, menjen el a Júdában levő Jeruzsálembe, és építse fel Izrael istenének az Úrnak a házát. Ő az Isten Jeruzsálemben. You could tell Cyrus was greatly affected by the prophecy about him in the Bible. Láthatjátok, hogy Círusra nagy hatással volt az a profécia, ami róla szólt a Bibliában. It moved him. Megindította őt. Changed the way he saw his position. Megváltoztatta azt, ahogy ő önmagára, a pozíciójára tekintett. There's someone greater. Látta, hogy van valaki nála hatalmasabb. Who put him in that position. Aki őt ebbe a pozícióba helyezte. We need to remember that. És erre emlékeznünk kell. God is over the nations. Hogy Isten van a nemzetek felett. He knows what he's doing. És tudja, mit csinál. And I think it's too easy for us Christians to become frustrated. És azt hiszem, nekünk keresztényeknek túl könnyen megy a frusztráció. Look at the way things are going. Hogy frusztrálódunk, hogy na, nézzétek, hogy mennek a dolgok. And we have tools available to us, the world does, to bring change to the world. The world does. There's tools, there's things we can do. A világ, vannak lehetőségeink, hogy hogyan hathatunk a világra, hogy hogyan hozhatunk változást. You know, I mean, we see this, you know, you can vote. That's például az ember szavazhat. I mean, you may not get what you want, but you could try, you know. Tehát megpróbálkozhatsz, lehet, hogy nem azt kapod, amit szeretnél, de legalább. That's the lesson we learn. Vote, but you know, who knows. Tehát ezt a leckét tanuljuk ebből, hogy szavazz, menj el, de hát lesz, ami lesz, az nem biztos, hogy amit te akarsz. We've seen two nations historically, I mean, major issues that through peaceful protest changed the entire system. És látunk két nemzetet is a világban, amiben a békés tüntetések által elérhették az emberek, hogy teljes változás volt az országban. I think of Nelson Mandela in South Africa. Dél-Afrikában például Nelson Mandela. This peaceful protest. A békés tüntetésekkel. That wasn't always so peaceful. Ami persze nem volt mindig annyira békés. But that protest brought change. De ezek a tüntetések, ezek változást hoztak. And then, of course, you know, that little British colony called India. Vagy ez a kis angol kolónia India. That protested. Amelyik tüntetett. Said we want change. Hogy változásokat akarunk. And we all know, you know, history says they got change. És ugye mindannyian tudjuk a történelemből, hogy ezt meg is kapták a változást. And we can get our signs and we can go picket, you know, stand out in the cold and tell people we're angry. És mehetünk, foghatjuk a kis táblánkat, és mehetünk a hideg sarokra ott állni, és hirdetni, hogy mi mit akarunk, vagy mi nem tetszik. Nothing wrong with that. És ebben semmi baj nincsen. But I think deep down we all still have this feeling that nothing will change. De a személyen az emberben ott van az, hogy úgyse fog semmi változni. That no matter what you do, nothing will change. Hogy bármit is tehet az ember, úgyse változik semmi. And the church has kind of taken, I think, part of the church has taken this approach, and it's a wrong approach. És szerintem az egyház egy része hajlamos erre, hogy így gondolkozunk, hogy úgyse változik semmi. Okay, well, we're the church, and you know, that's the world, and we're just going to be separate from them. Hogy mi vagyunk az egyház, az pedig a világ, és mi jobb, ha elhatárolódunk tőle. And we'll just be in our thing. Mi majd csináljuk a mi dolgunkat, mi majd megmaradunk a mi dolgunkban. We'll warn people about the world. És majd óvaintjuk az embereinket a világgal kapcsolatban. Bad, it's evil, it's wrong. Hogy mi a rossz, a gonosz, a veszélyes. We'll be the church. Mi megmaradunk az egyház. We'll hide out in our bubble. És a kis buborékunkba elbújunk. It's not effective. Hát ez nem annyira hatékony. Not biblical either. Nem is biblikus annyira. Okay. Some parts of the church have decided, no, it's going to be about social work. We are going to dig in and make a difference.
másik része az egyháznak úgy gondolja, hogy mi igenis bele megyünk a dolgokba, és, mm-hmm. és társadalmi munkával, szociális munkával hozzuk a változást hozunk. We're going to feed every homeless person we can. Minden hajléktalant ellátunk. We're going to clothe every person we can. We're going to do everything we can. Minden emberre ruhát adunk, és minden társadalmi munkát, szükséget be akarunk tölteni. Because we can make a difference if we just do this. Mert ha ezt megtesszük, ha ebben küzdünk, igenis változtathatunk a and dolgokon. And they get quickly discouraged when you could feed every homeless person, there'll be another one. És itt jön azért a csalódás, hogy akárhány hajléktalant megetetsz, mindig lesz több. And I'm not saying that we shouldn't feed them. I'm simply saying if you and I think we're going to solve the problems of the world through social work, we're wrong. Én persze ezzel nem azt mondom, hogy mindezt ne tegyük, csak azt mondom, hogy a társadalmi munkával hiába remélünk változást, az egész problémáját a világnak nem tudjuk megoldani. What we need is this. Amire szükségünk van, az we a következő. We need to be a people who say, yes, we need social work. Olyan emberekre van szükség, akik azt mondják, hogy igenis, szükség van a társadalmi munkára. I mean, this we have a homeless shelter in this church. Ebben ennek a gyülekezetnek van egy hajléktalan szállója. Reaching out to orphans. És szolgálunk az árvák felé. I mean, doing anything we can as far as social work is concerned. Tehát mi is mindent megteszünk a társadalmi munkánkon belül, amit megtehetünk. So we need that element. Tehát nagyon fontos ez az összetevő. We need to be a people who says, yeah, we are not meant to be of the world, though we are in the world. Akkor kell az a gondolkodásmód, hogy bár mi nem e világból valók vagyunk, nem kell, tehát hogy itt vagyunk, ebben a világban élünk, de nem e világ szerint kell, hogy éljünk. We need to be separate, holy. Külön kell, hogy válasszuk magunkat. Igenis, szent módon éljünk. But we live in the world. De attól még ebben a világban élünk. I'll tell you the one weapon we have at our hands that we do not use as we ought is prayer. És ott a fegyver a kezünkbe, amit szerintem egyáltalán nem használunk ki, pedig kellene, és ez pedig az imádság. I'd rather go do social work. Inkább megyek szolgálni és csinálni valami társadalmi munkát. Then go to a prayer meeting. Mint hogy elmenjek egy ima alkalomra. Rather talk about how bad the world is and make myself feel better at least. Vagy inkább beszélek arról, hogy mennyire rossz hely már ez a világ, és ettől már én egy kicsit jobban érzem magam. Then deal with the reality is that God has put within our grasp the opportunity to pray. Ahelyett, hogy szembesülnék annak az igazságával, amit annak a realitásával, hogy Isten a kezünkbe adta az imádságot, amivel élhetünk. Let's do it all. Inkább csináljuk mindezeket együtt. Reach out. Menjünk és szolgáljunk. Be separate. Legyünk szentek, tehát választjuk magunkat külön így a világtól. But until we pray, de közben imádkozzunk. What can change? És dolgok megváltoznak. Yeah. I can never do enough social work. Elég, soha nem fogok tudni elég társadalmi munkát végezni. And I can never be totally separated from the world. És soha nem fogok tudni teljesen külön választódni a világ dolgaitól. But I can pray. De imádkozni tudok. That's where battles are won. A harcok ott dőlnek el. It's also where battles are lost. És ott is vesztődnek el. Through a lack of prayer. Azért, hogy nincs imádság. The Bible College, our theme verse is Psalm 2:8. A Biblia iskolában a fő Biblia versünk, kulcs ige versünk, az a Zsoltárokból, a második Zsoltár. 8. vers. Ask of me and I will give you the nations as an inheritance and the ends of the earth as your possession. Kérd tőlem, és neked adom örökségül a népeket, birtokul a földkerekséget. It's a great verse. Ez egy nagyon jó ige. This is God's remedy for social change. Ask of me. Ez Isten megoldása, gyógyírja a társadalmi dolg for change in the world. A világban való változásra, yeah. Az imádság. He says, ask me. Az, hogy kérjünk tőle. Ask me and I'll give you the nations. Kérjetek tőlem, és nektek adom a nemzeteket. All right, let's be realistic and just say, let's just ask for one nation. How's that? Jó, hát akkor legyünk realisztikusak. Mi lenne, ha csak egy nemzetért könyörögnénk tőle? This verse is God the Father speaking to God the Son. It's a messianic verse. Ez az igevers egy messiási igevers. Itt az atya szól a fiúhoz. And the father says, "Hey son, ask me and I'll give them to you." Azt mondja, hogy fiam, kérj tőlem, és én megadom. This is ours in Christ. De ugyanez az nekünk is szól Krisztusban. God, help us to be people who pray for the nation. Uram, segíts nekünk, hogy olyan emberek legyünk, akik imádkozunk a nemzetünkért. It's a precedence that God has set in the Bible. Ask me. Ez az a példa, amit Isten nekünk ide belerak a Bibliába, és példaként elénk tár.
We need to pray. Hogy imádkozzunk. Paul said to Timothy in 1 Timothy 2, he said, I asked that there would be, first of all, supplications, prayer, thanksgiving be made for all men and for those in authority, kings and leaders. Pál azt mondja Timóteusnak, hogy arra kérlek mindenek előtt, hogy tartsatok könyörgéseket, imádságokat, esedezéseket és hálaadásokat minden emberért, de aztán folytatja, hogy a királyokért és minden feljebb valóért. Listen, I don't really have faith that God could change a whole nation, I'll be honest. Megmondom őszintén, annyira nincs nekem se nagy hitem abban, hogy Isten megváltoztathat egy egész nemzetet. I haven't seen it happen. Mert még annyira nem láttam ilyet történni. But I have faith in God. De Istenben van hitem. Maybe that's enough. Lehet, hogy ez elég. If we would believe God. Ha elég, ha hiszünk Istennek. That he could and that he's willing. Hogy ő meg tudja tenni, és hogy akarja is. God loves to shine a light in dark places. Isten szeret világossággal ragyogni a sötét helyeken. We usually, if it's, you know, oh, it's so dark and so evil, that's when we start the complaining. That's where God likes to work. És mi, amikor panaszkodunk, hogy mennyire sötét, mennyire gonosz a világ, amiben élünk, de pontosan ott szeret Isten ragyogni, és ott szeret munkálkodni. And the world, listen, the world is a pretty dark place right now. És most a világunk valóban egy nagyon sötét hely. Helpless and hopeless. Teljesen elesett és teljesen sötét. This is a great time for God to work. És ez egy nagyszerű alkalom, idő arra, hogy Isten munkálkodjon. This is a great moment for God to pour out His Spirit. Nagyszerű lehetőség arra, hogy Isten kiöntse az ő szent lelkét. I've never seen that happen on a national level. Ilyet még nemzeti szinten, országos szinten még sosem láttam. But I think He could. De tudom, hogy megtehetné. And I think He's even willing. És szerintem hiszem, hogy akarja is. He's still saying, "Ask of me." De viszont mondja nekünk, hogy kérjetek tőlem. And we live in a country that's known for things that you don't want to be known for. És sajnos ezt az országot sok olyan dologról ismerik, amiről nem akarnánk ismerté lenni. Leaders in abortion and suicide. Magyarország vezető az abortuszok számában és az öngyilkosságok számában. Leaders in pornography. A pornográf iparnak az egyik vezetője. Wouldn't it be great if God changed all of that? Nem lenne nagyszerű, ha Isten mindezt megváltoztatná? If this became a nation known for righteousness? Hogyha mondjuk ezt a nemzetet. It's almost like kind of embarrassing to say it out loud, you know? Hogy Isten arról, hogy az emberek arról ismernék ezt az országot, hogy milyen igazak az emberek. Szinte zavar, bajtő kimondani ezt, hogy szentségünkről ismerjenek. There's no nation in the world like that. Olyan nemzet nincs is a világon. Could God do that? Vajon Isten ezt megtehetné? I think so. Szerintem igen. But nations can't change until churches change. De a nemzetek nem tudnak változni, amíg az egyház meg nem változik, a gyülekezetek. Churches can't change until we change. Azok pedig nem változnak addig, amíg mi nem változunk. God, change the nation. I don't want to change, but change them. Uram, változtasd meg ezt a nemzetet. Én nem akarok változni, de őket változtasd meg. Starts here. Mindez velünk kezdődik. Benned és bennem. I genuinely believe that God could do something. De én őszintén hiszem, hogy Isten tehet valamit. Never seen it. Ilyen szinten még sose láttam. Read about it. Like to read. It's been great books. Olvastam már, de nagyon szeretek olvasni, és szuper könyvek vannak. I want to see it. De látni is szeretném. I want to be a part of it. Szeretnék a részese lenni. And I think that if there's a candidate in the world for a nation that God needs to touch, this is it. És ha van olyan ország, amiki jelentkezhetne, hogy na, szükségünk van egy kis változásra, na, az mi vagyunk. It would be unexpected. Olyan váratlan dolog lenne. Surprise the world. Hogy ezzel meglepni a világot. It would surprise Hungary. Szerintem Magyarországot is meglepni. Surprise the church first. Először meglepni leginkább a gyülekezetet, az egyházat, és erre van szükség. What we're going to do right now is this. I want you to break into, you know, just a couple people and pray. But you're going to pray specifically for the leaders of the nation. És ma szeretném, ha most kisebb csoportokra bomlanátok szét, pár ember egy csoportba, és konkrétan az ország vezetőért fogunk imádkozni. You know them by name, pray for them. Ha ismeritek név szerint őket, név szerint is imádkozhattok. If you know that they're not born again, pray that they would be born again. Ha is tudjátok róluk, hogy nem hívők, akkor imádkozzatok, hogy megtérjenek. Let's not just pray that they would make laws that we like. Ne csak azért imádkozzunk, hogy olyan törvényeket hozzanak, amik tetszenek nekünk. If they change from the inside, everything will change on the outside. Ha ők belülről változni kezdenek, minden megváltozhat kint is. And you know of some, maybe you know of some that are Christians,
Pray that their faith would move from inner to outer. És ha ismertek olyanokat a vezetőink között, akik hívők, akkor imádkozzatok, hogy erősödjön a hitük, és belülről egyre inkább kihasson másokra is. Pray for your leaders in this, let's pray for this country. Imádkozunk az országunkért, imádkozunk a vezetőinkért. Take a couple minutes real quick, I'll close this and then, but we're not done yet, elnézést. Pár percig imádkozunk, majd én befejezem, de még nincs vége, majd még folytatjuk.
Father, we do want to ask that you give our leaders in this country wisdom. Atyám, kérjük tőled, hogy te adj bölcsességet a népünk vezetőinek. We pray for grace, Lord, over them. Kérjük a te kegyelmedet. Lord, there's lots of things that they need to fix and get right. We know that. Kérjük a te kegyelmedet az életükre, mert tudjuk, hogy nagyon sok dologgal kell szembenézniük, sok dolgot kell helyre tenniük. But more than that, Lord, they need to know you. De leginkább az a fontos, hogy ők megismerjenek téged. We just pray, God, for salvation, Lord. Imádkozunk az üdvösségükért. That you would bring the gospel into their lives, those who do not know you. Azok, akik nem ismernek még téged, azok megismernek, és hozd az életükbe az evangéliumot. Those who do, God, strengthen them. Akik pedig már ismernek, Uram, azokat erősítsd meg. Just put more people in seats of authority who know you. És minél több olyan embert helyezd hatalomra, akik ismernek téged, Uram. Or we need your wisdom. Uram, szükségünk van a bölcsességedre. We thank you, God, that you are over the nations. És köszönjük, Uram, hogy te vagy az Úr a nemzetek felett. In Jesus' name. Jézus nevében. Amen. Amen. Just one more thing before you go. Még egy dolog, mielőtt elmennék. I'll have you pray for one more dolog. Még egy dolog, amiért szeretném, ha imádkoznánk. Okay. I want you to pray for a... Listen... There needs to be a change in the thought process of the nation. Én úgy gondolom, hogy nagyon fontos, hogy a nemzetben az emberek gondolati működésében legyen egy változás. The Bible speaks so much about the way that we think. Annyira sokat beszél az ige arról, hogy hogyan gondolkodunk, hogyan gondolkodjunk. Paul says that we need to have our minds renewed. Fontos, Pál le is írja, hogy mennyire fontos, hogy megújítsuk az elménket. The way I see God, myself, others. Az, hogy én hogy látom Istent, hogy látom magamat, hogy látok másokat. And listen, there needs to be, and this is true of every nation, but we're in this nation, so. És ez minden nemzetre igaz. De most ez, mivel mi itt ebben az országban élünk, mi a mi nemzetünkről beszélek. We need a change of the way we think. Fontos, hogy megváltozzon a gondolkodásmódunk. The way we think about ourselves. Ahogy gondolkodunk magunkról. Others. Másokról. We need a change in our thought process. Fontos, hogy a gondolatmeneteink megváltozzanak, amibe kell. Change the way we raise our kids. Ahogy gyerekeinket neveljük. The way we do business. Ahogy az üzleti életben a dolgainkat intézzük. The way we view minorities. Ahogy tekintünk a kisebbségekre. The way we see the opposite sex. Vagy ahogy a másik nemre tekintünk. We need a change of our thought process. Fontos, hogy a gondolatmenetünk, a gondolkodási módunk az változzon. You cannot legislate righteousness. Az igaz voltot nem lehet ilyen. Igen. Legislate. Make laws to tehát make törvény, righteous. Törvényi szinten nem lehet megkövetelni a jó az igaz voltát az embernek. The change needs to happen from the inside. Hanem az embernek belülről kell megváltoznia. When our thoughts change, our actions will change. És amikor a gondolataink megváltoznak, a viselkedésünk is megfog. And we have people who really need a change in the way they think. És vannak emberek, akiknek nagyon meg kell változni a gondolataiban. It has to happen. Meg kell, hogy ez történjen. For anything else to happen, that has to happen. Hogy bármi más történhessen, ennek meg kell történnie. We can get all the best laws that could ever exist. Lehetnek itt a legjobb törvények, amik valaha léteztek. But until there's a change of thoughts that can lead to a change of heart, de amíg nem változik meg a gondolkodásmódunk, ami aztán vezet a szívünk megváltozásához, akkor igazából mindegy. Proverbs 23 says, as a man thinks, so he is. A példabeszédek 23-ban azt olvassuk, hogy ahogy az ember magára gondol, magáról gondolkodik, olyanná is lesz. Right? We often say, you are what you eat. Ugye sokszor mondjuk, hogy az vagy, amit megeszel. It's not true, you are what you think. Nem, az vagy, amit gondolsz. God wants to renew that. És Isten szeretné ezt megújítani. And he needs to. Meg szükség is van erre. And that's what I want you to pray for. És szeretném, ha ezért imádkoznátok. That God would change the way you think. Hogy Isten megváltoztassa azt, ahogy te gondolkodsz. The way the nation thinks. Meg ahogy a nemzetünk gondolkodik. We need that. Nagy szükség van erre. And I want to add one more thing into that prayer. És and ebben, I promise this is the last one more thing. Egy dolog ehhez az imához, amit hozzátennék, megígérem, ez az utolsó dolog. I want you to pray for the families of those three kids that were killed recently at that club. Hogyha imádkoznátok annak a három lánynak a családjáira, akik meghaltak abban azon a szórakozó helyen szombaton. You know,
that sparked a whole nation has been thinking about this. Azóta olyan gondolatok és olyan felvetődtek olyan dolgok itt az országban, ugye emiatt. And we need change. Amik változást követelnek. And so pray for. I mean, what are those three families going through? Hogy mi mehetnek ezek az emberek át, az a három család? It's a hell. When they're going through hell. Ez a pokol lehet. Pray for them. Imádkozzatok értük. Pray for the nation. És az országunkért. Pray for the thought process to change. A gondolatainkért, ahogy az emberek gondolkodnak. And when you're done praying. És amikor befejeztétek. God bless you. Have a great week. Isten áldjon benneteket is. Just feel free to. Leave whenever you want. Nyugodtan álljatok fel és menjetek. We'll just know if you were the fastest prayers. Onnantól tudjuk, hogy ti voltatok, akik legkevesebbet imádkoztatok. When you're done, God bless you. Have a glorious week. Ha végeztetek, Isten áldjon benneteket, és legyen szép hetetek. Yes, Lord. Pray. Imádkozzunk.